Merci pour tous pour votre soutien. Je tiens à exprimer tout d'abord mes condoléances et les condoléances et la sympathie du gouvernement et du peuple tunisien aux familles des victimes, ainsi que nos vifs souhaits de bon rétablissement aux blessés de cet attentat terroriste. Nagykövet úr, szeretném mindenkinek megköszönni még egyszer részvételét, és elsősorban engedjék meg, hogy hadd fejezze ki őszinte részvétét, illetve együttérzését mind a tunéziai kormány, illetve a tunéziai nép nevében az áldozatok családjainak, és szeretne nagyon gyors felépülést kívánni a terrorista támadás sebesültjeinek egyaránt. Je tiens aussi à exprimer en mon nom personnel, au nom de tout le staff de l'ambassade et au nom surtout du gouvernement et du peuple tunisien, nos vifs remerciements et notre gratitude au gouvernement hongrois en guise de reconnaissance pour son soutien, sa solidarité et sympathie en cette circonstance, en cette triste circonstance. Nagykövet úr szintén szeretné mind saját nevében, mind pedig nagykövetségünk, mind pedig a tunéziai kormány és a tunéziai nép nevében megköszönni a magyar kormánynak, illetve hálával tartozik a magyar kormánynak, mindazért a támogatásért, a szolidaritásért, illetve az együttérzésért, amelyet kinyilvánított ebben a nehéz helyzetben. Je tiens à remercier le représentant du Conseil d'affaires tuniso-hongrois, cette entité qui est toujours là dans les joies et dans la tristesse. Szeretné nagykövet úr szintén megköszönni a tunéziai magyar üzleti tanács elnökének is a részvételt, akik mind szomorú, mind pedig boldog időszakban Tunézia mellett állnak. C'est très symbolique à ce sujet que le ministre des Affaires étrangères lui-même, M. Peter Szijjártó, prenne la parole hier pour expliquer aux médias et pour leur dire combien cette circonstance est douloureuse pour la Tunisie et pour la Hongrie et qu'il exprime son soutien d'être à côté de la Tunisie pour mener le combat contre ces lâches terroristes. Nagykövet úr, szeretnék kifejezni háláját Szijjártó Péter külgazdasági és külügyminiszter úrnak, aki a tegnapi nap folyamán szintén kifejtette, hogy mennyire elítéli azt a terrortámadást, amely Tunéziában történt, és ez igenis nagyon nagy szüksége van úgymond Tunéziának erre a támogatásra, azért, hogy ezeket a galád terroristákat sikerüljön kiszorítani az országból. Le terrorisme est un fléau qui n'épargne personne. Il n'épargne aucun pays, si puissant soit-il. Nous nous rappelons tous l'attaque terroriste de World Trade Center en 2001 aux USA. Elle ne saurait s'effacer de nos mémoires. A terrorizmus az egy olyan csapás, mely nem kímél meg senkit, és semmilyen országot, bármilyen erős is legyen az. És a 2001-ben az Amerikai Egyesült Államokban elkövetett, World Trade Center ellen elkövetett támadást sem tudjuk kitörölni a memóriánkból. Nos amis français viennent d'en souffrir en janvier dernier à travers la fameuse attaque qui a frappé Charlie Hebdo et qui se voulait être une menace contre la liberté de presse et du journalisme en général. 2015. januárjában francia barátaink is sajnos elszenvedték ezt a fajta terrortámadást, melyet a Charlie Hebdo ellen indítottak, és ez általánosságban mind az újságírás, mind pedig a sajtószabadság ellen irányuló veszélyeztetés volt. Nous sommes là pour avoir votre solidarité, car le combat du terrorisme n'est pas le combat de la Tunisie aujourd'hui seulement, mais c'est un combat international, c'est le combat de tous les peuples qui veulent vivre en paix. Ezért is vagyunk itt ma, mivel szeretnénk kérni az önök támogatását, hiszen a terrorizmus elleni küzdelem nem csak Tunézia küzdelme, hanem nemzetközileg is minden ország küzdelme. C'est la conviction que vous transmet aujourd'hui le gouvernement tunisien et le peuple tunisien à travers ce message que je viens de vous lancer. Soyons tous contre ce fléau-là.
Ez az üzenet az, melyet a tunéziai kormányon keresztül, illetve a tunéziai nép nevében én is átadok ma önöknek, hogy együtt harcoljunk a terrorista csapás ellen. Éradiquer le terrorisme appelle une vraie coopération culturelle, économique, un soutien mutuel entre les gouvernements et les sociétés civiles. A terrorizmus gyökeres kiirtása mind kulturális, mind gazdasági, mind pedig kölcsönös együttműködést igényel országok, illetve kormányok, illetve a civil társadalmak között. Toutes les institutions tunisiennes et le peuple tunisien ont été hier unanimes pour dire, à travers les déclarations et les manifestations de rue, que le combat sera rude contre le terrorisme et l'intégrisme pour rassurer les amis de la Tunisie sur la vigilance dont ils feront preuve pour les accueillir. Az összes tunéziai intézmény, illetve a tunéziai nép egyhangúan szerette, illetve fejezte ki tegnap mind az utcán tartó tüntetéseken keresztül, hogy durva lesz a terrorizmus elleni harc, illetve a fundamentalizmus elleni harc, és ezzel szeretnék felhívni, hogy a terroristákat, hogy éberen fognak harcolni ellenük. C'est pour ça, et à partir de ce lieu officiel, on voudrait appeler nos amis hongrois, et à commencer par vous-même, la semaine prochaine pour une marche qui sera organisée pour dire nous sommes tous Bardo, mindenien Bardo vagyunk. Ebben a hivatalos intézményben szeretnénk önöket, elsősorban a sajtót, illetve mindenkit meghívni a jövő heti menetre, melyet szervezünk, melynek a lényege, hogy nous sommes tous Bardo, mindannyian Bardo vagyunk. Soyez certains que le plus important message qu'on peut lancer au terrorisme, qu'ensemble on brisera le mur de la peur. Et ces terroristes-là n'auront plus de place nulle part. Et c'est un combat commun à tout le monde, je répète. Még egyszer szeretné nagykövet úr kifejezni, hogy a terrorizmus elleni küzdelem annak az a legnagyobb megfelelője, hogyha együtt közösen a félelem falát le tudjuk küzdeni, ezáltal a terroristáknak sikerül egy ellenpéldát mutatnunk, hogy közös összefogással le tudjuk győzni őket.